Bonjour, cette semaine nous apprenons le verbe savoir. Aujourd'hui nous allons le pratiquer dans différentes situations. Nous allons également apprendre quelques mots concernant les instruments de musique. Ezen a héten a savoir tudni igét tanuljuk. Ma ezt az igét fogjuk gyakorolni különböző szituációkban. Meg fogunk tanulni továbbá néhány szót a hangszerek kifejezésére. Pour commencer, nous allons voir deux enfants, une fille et un garçon, qui parlent des instruments de musique. Salut Barbara, qu'est-ce que tu fais? Salut Patrick, je pratique le piano. Est-ce que tu sais jouer du piano? Je voudrais bien, mais je ne sais pas jouer du piano. Est-ce que tu sais jouer d'un instrument de musique? Oui, je sais jouer du violon. Mon père est musicien. Il sait jouer du violon, du piano et de la guitare. Mon frère sait jouer du tambour. Il joue dans un groupe. Mon père est chef d'orchestre. Et ta mère, est-ce qu'elle sait jouer d'un instrument de musique? Oui, elle sait jouer du piano. Et ma sœur sait jouer de la trompette. Bon, je m'en vais. Mon père a un concert ce soir. Az iménti szituációban egy kislányt és egy kisfiút láthattunk, akik hangszerekről beszélgettek a savoir tudni igét használva. A most látható mondatban ezt az igét láthatjuk, egyes szám második személyben ragozva, mert a kislány tegezi a kisfiút. Ebben a mondatban az előzőleg már látott jouer játszani ige szerepel, de még a sportok esetében az a prepozíció és a határozott névelő összevont alakja szerepel, a hangszerek esetében a de prepozíció és a hangszer határozott névelőjének az összevont alakja szerepel, a zongora esetében du. Tudsz zongorázni? Est-ce que tu sais jouer du piano? A most látható példamondatban szintén a savoir tudni ige látható, ebben az esetben egyes szám első személyben ragozva, mert a kisfiú az imént feltett kérdésre válaszol. Szeretnék, de nem tudok zongorázni. Je voudrais bien, mais je ne sais pas jouer du piano. Ebben a mondatban szintén a savoir tudni ige szerepel, ezúttal egyes szám harmadik személyben, hímnemű személyes névmással, mert a kislány zenész édesapjáról van szó, aki több hangszeren is tud játszani. Ő tud hegedülni, zongorázni és gitározni. Il sait jouer du violon, du piano et de la guitare. Pour continuer, nous allons voir une femme et un homme dans une boum. Ils dansent et ils bavardent. Salut, je suis Louis. Comment tu t'appelles? Salut, je suis Blanche. Est-ce que tu aimes cette musique? Oui, j'adore le rock. Mes frères et moi, nous avons un groupe. Vraiment? Est-ce que tu sais jouer d'un instrument de musique? Oui, mes frères et moi, nous savons jouer du piano. Et je sais chanter. Je suis la chanteuse du groupe. Et tes frères, est-ce qu'ils chantent? Non, ils ne savent pas chanter, mais ils savent jouer de la guitare. Je ne sais pas chanter, mais j'ai deux sœurs. Elles savent jouer de la flûte. Je n'aime pas la musique classique. Je préfère le rock. Az iménti szituációban egy nőt és egy férfit láthattak, akik arról beszélgettek, hogy ki milyen zenét szeret és milyen hangszeren játszik. A savoir tudni igét hallhatták egyes számban és többes számban. Ezen kívül különféle hangszereket is hallhattak. A most látható mondatban a már jól ismert savoir tudni igét láthatják, egyes szám második személyben ragozva, hiszen a nő és a férfi tegeződnek. Tudsz valamilyen hangszeren játszani? Est-ce que tu sais jouer d'un instrument de musique? A most látható példamondatokban szintén a savoir tudni ige szerepel, de ezúttal többes szám harmadik személyben van ragozva, mert a nő bátyjairól van szó. Nem, ők nem tudnak énekelni, de tudnak gitározni. Non, ils ne savent pas chanter, mais ils savent jouer de la guitare. Pour terminer, nous allons apprendre quelques mots concernant les instruments de musique. Écoutez et répétez. Je sais jouer du piano. Le piano. Voilà, c'est un violon. Le violon. Mon frère sait jouer de la guitare. La guitare. Mon instrument de musique favori est le tambour. Le tambour. Il joue de la trompette. La trompette. Mes amis jouent de la flûte. La flûte. Ma mère joue du violoncelle. Le violoncelle. Au cours de la leçon suivante, nous allons pratiquer le verbe savoir au singulier et au pluriel.
A következő órán tovább fogják gyakorolni a savoir tudni ige ragozását egyes számban és többes számban. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.